Szervusztok! Üdvözöllek! Most az adatfeldolgozást fogjuk megcsinálni a fénytörés törvényének igazolására. A kísérlet során voltak mennyiségeink, amiket közvetlenül vonalzóval vagy a szögmérőn le tudtunk mérni, és ezek segítségével meg fogjuk határozni a törésmutató értékét, a víztörés mutatójának értékét, és ezt fogjuk összehasonlítani a már korábban tudósok által, fizikusok által kimért pontos értékkel. Az első mennyiség, amit mi mérhetünk, az a beesési szög. Újra le fogom írni a beesési szöget, hiszen ezt a mennyiséget a radiánba is ki kell majd számolnunk. Itt egyelőre csak fokban így fogom beírni. A beesési szög szinuszára is szükségünk van. És a beesési szöggel most meg vagyunk. A megtört fénysugár szögére is szükségünk van. Ezt x-ből és y-ból tudjuk meghatározni. Sinus i2-re is van egy összefüggés, amit használhatunk. X-et és y-t centiméterben mértük ki. És minden megvan ahhoz, hogy kiszámoljuk a törésmutatót. Ide majd az n átlagot fogom beírni. Vagy jelölhetem ezt ilyen módon is. Rendben van. I1-et, a beesési szöget mi választottuk meg, hogy hova tettük le a lézerceruzánkat. Ezért én úgy dolgoztam, hogy 70 fokon, vagy 10 fokonként változtattam a szöget. 70, 60, 50, 40 és 30 és 20 fokra mértem ki. A törés szögét, a megtört fénysugárnak a szögét. I1 szöget radiánba fogjuk most beírni, hogy megkapjuk az értéket. Ehhez szükségünk van pi értékére, mivel egy szöget fokból úgy alakítunk át radiánba, hogy megszorozzuk pi-vel és elosszuk 180-nal azt az értéket, ami fokban van. Ehhez szükségünk van tehát akkor pi-re. Pi értékét én most meg fogom adni kézzel. 3,14, 15, 92, 65, 35, 89 és 79. Nem muszáj ennyire pontosan megadni, viszont én így fogom ezt megtenni. És jöhet az átalakítás. Szóval, ahogy mondtam, először kell tennünk egy egyenlőségjelet, hiszen így fogunk tudni képleteket beírni, úgy, hogy hivatkozunk más cellákra. Tehát beírjuk, hogy egyenlő, 70 fokot akarjuk átalakítani, és ezt meg kell szoroznunk, a 70 fokot pi-vel, és el kell osztanunk 180-nal. Így meg fogjuk kapni sinus i1, vagy i1 értékét radiánba. Sinus i1-et később. Itt most még alkalmaznunk kell egy apróságot, ide egy dollárjelet kell tennünk, a 4-es és a G elé is. Ez azért fontos, hogy amikor majd másolom a képletet más cellákba, akkor ez a pi értéke, ez a cella mindig erre a cellára tudunk így hivatkozni. Entert nyomok, így megjelenik az érték. Visszakattintok újra erre az értékre, erre a cellára, és megfogom a sarkát, a jobb alsó sarkát. Látható, hogy egy fekete kereszt fog megjelenni, lenyomom a bal klikket, és lehúzom. És most engedem el a bal klikket. Így megjelenik mindegyik érték. És hogyha rákattintok ide föl, akkor látszik, hogy melyik cellákra hivatkozik. Ha nem tettem volna meg ezt a dollárjelezést, akkor most itt nem a pi-re, hanem egy másik cellára hivatkozott volna. Szóval meg vagyunk. Meg kiszámoljuk a sinuszt is, ugyanúgy kezdjük egyenlőségjellel, így képletet írunk be, és rákattintunk arra a cellára, aminek a sinuszára lesz majd szükségünk. Bocsánat. Először be kell írnunk, hogy sinus.
zárójelet teszünk, és a zárójelbe fogjuk beilleszteni ezt az értéket. Ismét ugyanezt a módszert fogjuk alkalmazni, rákattintunk a cellára, jobb alsó sarokból lehúzzuk, és most engedjük el az egeret. Látható, megkaptuk a színusz értékeket. A kísérlet során kimérhettük ezeket az értékeket, én most csak egyszerűen be fogom másolni azokat az értékeket, amiket én mértem, majd amikor ti csináljátok a kísérletet, akkor ti is ide csak be kell írnatok az értékeket, én centiméterbe dolgoztam. Ezek mind centiméterbe vannak megadva. Ezek az értékek, amiket beírok most. Rendben van. Sinus i2-t úgy határozzuk meg, amint a leírásban is látható, meg igazából Pitagorasz tételt használva is elég egyszerűen kiszámíthatjuk. A szöggel szemben fekvő, vagyis az i2 szöggel szemben fekvő befogó, az x, és majd el kell osszuk az átfogó hosszával. Ez az x, y és az x, tehát ez a háromszögben, amit felrajzoltam már a videóban és a dokumentumban is, ez így fog kinézni most. Ugyanúgy egyenlőségjelet teszünk, x per tehát az átfogó hosszát kell most meghatározzuk, ami x négyzet plusz y négyzet, és ez az egész a gyök alatt. Ez a kifejezés. Ezt úgy írhatjuk be, nekem a magyar az Excelem, ezért azt fogom beírni, hogy gyök, és zárójelet teszek. A zárójelbe beírom egy ilyen kattintós módszerrel a kifejezésemet. X szer x plusz y szor y. Entert nyomok, és így meg fog jelenni az érték. Ugyanezzel a módszerrel, amit már mutattam. Jobb alsó sarok, lehúzzuk, és így megkapjuk az értékeket. Törésmutató értéke az a töréstörvény alapján egyenlőt írunk, és a beesési szög osztva a kimenési szög színuszával lesz egyenlő. Megkaptuk az értékünket, ugyanezzel a módszerrel lehúzzuk, és nem kell emiatt többször beírnunk a képletet, és megkaptuk az egyes méréseink során nyert törésmutató értékeket. Ezek nem pontosan ugyanazok, ezért átlagot fogunk számolni belőlük. Ez a következőképpen fog történni, egyenlőséget rakunk, és megkeressük az fx ikont. Függvény beszúrása, ez meg is jelent. Rákattintunk, nekem megjelenik itt egyből, mint korábban használt függvény, de hogyha meg kellene keresnünk, akkor csak simán egyszerűen be kell írnunk, hogy átlag. Megnyomjuk a keresés gombot, és itt több érték közül választhatunk, de egyből megérkezik az átlag, és megnyomjuk az OK-t. Kijelenik az, hogy függvény argumentumok. Nekünk nem kellett más tennünk, mint hogy ezekből az értékekből szeretnénk mi átlagot számolni, megnyomjuk az Entert. És így kiszámolja nekünk az Excel a törésmutató értékek átlagát, amit mi mértünk. Ezzel készen is vagyunk.